Tisztelt képviselőtársaim, az Országgyűlés őszi ülésszakának 25. ülésnapját megnyitom. Miniszterelnök úr, öné a szó. Azért kértem szót, mert egy hosszú, 6 hónapos tárgyalássorozat végére tett pontot múlt hét végén az Európai Tanács. És azt is remélték a németek, hogy a vírus egészségügyi és gazdasági következményeit is tudjuk kezelni ezzel a helyreállítási alappal. Azt is tudni kell, tisztelt képviselőtársaim, hogy a legnehezebb helyzetben lévő európai gazdaságok adóssága az egekben van. Van olyan Európai Uniós ország, amelynek az államadóssága 200% fölött van, de van 160%-os, és az Unió második legnagyobb gazdasága is nagy valószínűséggel az év végéig átlépi a 100%-ot. Ehhez képest Magyarország még mindig 80% alatt van. A német javaslat az volt, hogy vegyünk föl közösen egy hitelt, és ebből hozzuk létre a Next Generation-nek nevezett helyreállítási alapot. Tudni kell, hogy ennek az alapnak minden fillére hitel, amit vissza kell majd fizetni. Aki pedig nem tud majd fizetni, azok helyett majd a többieknek kell helytállni. Mi magyarok ettől a gondolattól, az adósság közösségnek ettől a gondolatától egyáltalán nem voltunk boldogok. Azonban a bajban lévő országok, és ők számosan vannak, szóval miattuk, a velük való szolidaritás miatt végül is elfogadtuk a németeknek ezt a válságkezelési koncepcióját. Közben meglehetősen durva hang és bárdolatlan támadások jellemezték ezeket a hónapokat Magyarországgal szemben. Volt, aki azt mondta, hogy néhány tagállamban jogállamisági válság van, különösen Lengyelországban és Magyarországon. A gender ügyekért felelős európai biztos azt mondta, hogy ez a mechanizmus a módja annak, hogy a tagállamokat betereljük a sorba, a politikai kérdéseket újra le kell választani a gazdasági segély kérdéséről, és ebből nem fogunk engedni, addig akarunk tárgyalni, amíg számunkra elfogadható megoldás nem születik. Győzött a józan ész, megvédtük Magyarország szuverenitását, és megvédtük a magyarok pénzét. Talán ez az a pont, ahol Lengyelországnak köszönetet kell mondani, a barátságért, a kitartásért és a bajtársiasságért, amellyel végig együtt küzdöttünk. Egy fontos szakasz lezárul, de maradtak még nyitva küzdelmes kérdések. A bizottság épp a napokban hozott nyilvánosságra egy migrációs akciótervet. Ebben leírják, hogy folytatni kell a migránsok behozatalát, sőt lakást, szociális segélyt és szavazati jogot is kell nekik adni. Az ügyért felelős brüsszeli biztos egyenesen 34 millió migránsról beszél. És ha mindez nem lenne elég, az asztalra került még egy gender akcióterv is, a bizottság hivatalos akcióterve. Úgy vélem, tisztelt Ház, az a helyes, ha Magyarország a migrációs és a gender akciótervet is minden erejével ellenzi. Szerintem bevándorlók helyett a gyermekvállalást kell támogatni, és a gender helyett a hagyományos családmodellt kell megerősíteni. Tisztelt Ház! Míg az oltást nem tudjuk elkezdeni, addig a járványügyi szabályokat fent kell tartani. Ezek a szabályok szigorúak, de mindenkit arra kérek, hogy tartsuk be őket. Vigyázzunk egymásra, és együtt ismét sikerülni fog. Ha az elmúlt hét eseményét nézzük, akkor egészen másképp értelmezzük azt, mint amit most öntől hallottunk. Az ön értelmezését hallottuk George Clooney értelmezését is, bár láthatóan ez önöket jobban érdekli, mint speciál engem, de tisztelt miniszterelnök úr, engedje meg, hogy a saját és a mi értelmezésünket is elmondjam itt önnek, és elmondjam a parlamentnek, elmondjam képviselőtársaimnak. És szégyenkeznünk kell Szájer József miatt is, hiszen az az ákeresztény politika, vagy ahogy miniszterelnök úr mondta, posztkeresztény politika, az egy brüsszeli melegbár eres csatornáján csúszott le droggal teli hátizsákkal a hátán. Miniszterelnök úr, szégyeljék magukat. A tényszerűség kedvéért tegyük hozzá, hogy az a jogállamiság mechanizmus, amivel kapcsolatban, vagy ami ellen ön kézzel-lábbal harcolt, az egy fikarcnit sem puhult. Tehát pontosan
azt fogadta el most a tanács, ami ellen ön tiltakozott, hogy megállítsa azt, hogy ön folyamatosan lopjon. Az, hogy most a bírósághoz fordul, az tulajdonképpen eddig is benne volt az Európai Unió összes mechanizmusába, annak az Európai Uniónak, amely önök folyamatosan diktátoroznak, és hogy diktátumokat kapnak, ehhez képest ön az, aki most a bírósághoz fordul, úgyhogy akkor mégse olyan diktatórikusan működik az Unió. Az Európai Uniós politikában a vétó egy eszköz, és élni kell vele. De ami súlyosan elítélendő az ön politikájában az, hogy ön most a jogállamisági kritériumok miatt élt ezzel a vétóval, és ezek miatt a kritériumok miatt kockáztatta azokat a pénzeket, amire a magyar embereknek és a magyar gazdaságnak óriási szüksége van. Miniszterelnök úr, most nem csak az elmúlt 10 év, de az elmúlt évtizedek legsúlyosabb válságát éljük meg. Családok százezrei kerültek kritikus, borzasztóan nehéz helyzetbe. Én azt gondolom, országgyűlési képviselőként mindannyian kapunk naponta döbbenetes megkereséseket, tragikus helyzetbe került magyar családokról. Ön ebben a helyzetben azért kockáztatta ezeket, a magyar embereknek megjáró forrásokat, hogy tovább lehessen folytatni Magyarországon az Európai Uniós pénzek ellopását. Hogy a kutya ül meg, a kutya áll, és ezen a színvonalon beszélgetünk a választóinkkal, akkor két lehetőség van, vagy azt áruljuk el, hogy mi magunk sem értjük intellektuálisan, hogy mi zajlik körülöttünk, és minek vagyunk a részei, vagy bár lehet, hogy értjük, de minden állítással szemben lenézzük a választóinkat. A múlt héten az nem az, amiről önök beszélnek, hogy az Európai Uniót alkotó tagállamok először az Unió történetében hozzájárultak ahhoz, hogy az Unió közösen hitelfelvevő legyen. Elindult egy olyan közös pénzügyi rendszer, abból következő helyzetnek a létrehozása, amely abban a vitában, amit mi folytatunk, hogy erősebb Európa, mi ezt Európai Egyesült Államoknak hívjuk, vagy gyengébb Európa, sajnos gondolhatta a kormányfő, én meg mondom, hogy hála Istennek, abba az irányba vitt bennünket, hogy mi szeretnénk. Egyébként, ami történt, az a kormányfő és az ő politikájának jelentős és lényegi veresége múlt héten. Ön újat akart húzni az Európai Unióval, a vétó eszközével megpróbálta végletekig kiérezni a feszültséget, hát ha nem lesznek majd jogállami feltételek, aztán jött a Szájer botrány, és hirtelen ön egy hét alatt becsicskult. Ennyi történt, miniszterelnök úr. Nincs itt győzelmi menet, nincs itt diadalmenet. Ön izmozott egy sort, hangoskodott egy kicsit, aztán kapott egy pofont, és szépen elhallgatott, mert hogy ön egy ilyen ember. Ön egy gyáva ember Brüsszelben is, és itthon is. Pontosan úgy vívta meg ezt a brüsszeli harcot, mint ahogy itthon háborút vív a vírussal szemben. Mit mondott ön korábban? Állig felfegyverkezve várjuk a járványt, meg hogy a kormánynak pontos haditerve van arra, hogy hogyan megy előre, és aki elkapja a betegséget, azt meg fogják gyógyítani. Miniszterelnök úr, mind a mai napig több mint 7000 halott emlékeztet bennünket az ön nagyotmondására és a semmittevésére. A magyar álláspont az egyértelmű, és most is az. Nem engedni semmiféle zsarolásnak. Bárhonnan is jön az. Nehéz időszakban különösen fontos ez, hiszen világjárványnak lehetünk tanúi, részesei. Emellett egy gazdasági válságot is láthatunk. Amikor emberek életéről van szó, akkor nem lehet engedni sem politikai, sem ideológiai zsarolásnak. Nem lehet és nem szabad ilyen vitáknak teret engedni. De hála Istennek, miniszterelnök úr a Magyarországnak járó pénzt megvédte, és kiharcolta a szükséges forrásokat. Ráadásul úgy, igazi komoly sikerre, hogy mind a 27 tagállam bírta ezt a döntést, támogatta ezt a magyar álláspontot. Nyilván látható az Európai Unióban az a migrációs akcióterv, amely azt az állandósult veszélyt jelenti mindannyiunk számára, valamennyi Európai Uniós közösség számára, vagy ország számára, amely a 34 millió migránsnak a betelepítéséről szól, és a szavazati joggal való felvértezésükről. Ezzel ellen küzdeni fogunk, és küzdeni kell, és a kormányt támogatjuk ebben a törekvésében is. Komolyan mondom, hogy nincs még egy ország Európában, amelyik kormányának ilyen ellenzéke van. Hogy pestélyesen szóljak, olyan csávók nincsenek is, mint maguk. Ezt komolyan mondom. Tehát rátámadnak a hazánk, közös hazánk szuverenitására, és maguk annak szurkolnak, hogy ez sikerüljön. El akarják venni az ország pénzét, és maguk drukkolnak, meg cikkeket iratnak, meg tárgyalgatnak arra, hogy ez sikerüljön. Tombol a világjárvány, de ne rázza a fejét, Varjú úr, tombol a világjárvány, és maguk annak szurkolnak, hogy ez minél inkább káros hatásokkal legyen Magyarországon.
videót hamisítanak, statisztikát hamisítanak, megtévesztik a választókat, most éppen a vakcinával trükköznek, annak a hatásait kérdőjelezik meg, becsapják az embereket, tehát ilyen emberek nincsenek is, mint maguk. Komolyan mondom. No, kérem, tisztelettel lezárult a reagálások sora. Üdvözlöm 1 óra elteltével Vadai Ágnest az ülésteremben, és megkérem, hogyha eddig, jó napot kívánok, kezi csókolom. Igen, köszönöm szépen a kérdését. Azt akartam javasolni, hogyha már eddig az ön hangja nélkül voltunk kénytelenek élni, akkor dacára annak, hogy bejött, hadd legyen ebben az élményben részünk továbbra is. Úgyhogy legyen szíves csöndben maradni.